nézőinket, itt vagyunk a Kátai Gábor Kórházban. Hamrosány nagyon szép ünnepség kezdődik, dr. Aldi Erzsébet főorvosnővel beszélgetünk. Önt nagyon jól tudjuk sokan már, hogy 15 éve megalapította a gyermeképség alapítványt. Köszöntöm a kedves nézőket és hallgatókat. Tulajdonképpen engem úgy tanítottak az egyetemen is, meg otthon is, és aztán itt a régi nagy elődeimtől is azt tanultam, hogy tulajdonképpen nem a betegséget kell gyógyítani, hanem a beteget. És ez a szemlélet, ez megmaradt bennünk akkor is, amikor az egészségügy már hát egyre szűkösebb keretekből gazdálkodott. És egyszerűen lehetetlenség egy gyermeket úgy gyógyítani, felnőttet még talán lehet, de gyermeket abszolút nem lehet úgy gyógyítani, hogy ne vegyük figyelembe az otthoni körülményeit, hogy milyen a szülője, hogy honnan jött, hogy van-e fogkeféje, hogy van-e játéka, és egy kicsit szint vigyünk az életébe, hogy úgy érezze magát, mint hogyha a beteg gyermekek óvodájában lenne. És hát ez vitt oda, hogy kellene egy alapítvány, csak hát kis hitűségem nem hagyta, hogy ezt megcsináljuk, mert úgy gondoltam, hogy ez nagyon gazdag és nagyon nagy embereknek a dolga, de aztán a jelenlegi könyvelőnk, akivel úgy véletlenül összetalálkoztunk, és úgy elsiránkoztam magam, hogy édes Istenem, mennyi mindent lehetne apróságokat tenni, amit tudom, hogy nem fér bele az egészségügyi ellátás büdzséjébe, hogy fogkefét vegyünk, és kifestőkenyveket, igen, stb. És akkor hát csináljunk egy alapítványt. Hát ez szó sem. És akkor ő segített, ő lett az egyik alapítótag, négy alapítótagunk lett, én pedig úgy bízták rám, hogy ők alapították az én kérésemre, és én lettem a kuratóriumi tag. És nagyon örülök, és nagyon megköszöntem a bizalmat akkor is, de féltem, de komolyan mondom, úgy féltem, és aztán valahogy úgy, hát elkezdtem csinálni azt, ami a dolgom. És valahogy olyan jó érzés, hogy el se hiszem, hogy már 15 éve, hiszen az elején rengeteget kellett dolgozni, úgyhogy szinte semmi visszajelzés nem volt. Hát szereztük a milliós pályázatokat, stb., de úgy nem nagyon ismertek minket. Ugye gombamódra szaporodtak országszerte is a alapítványok, igen. És amikor most meg azt hallom a rádióban, hogy mennyi alapítvány szűnt meg, hát akkor mondom, Atya Úristen, 15 év eltelt már, és akkor úgy gondoltam, hogy legyen ez a kuratóriumi ülés, ez az első negyedéves kuratóriumi ülés, egy kibővített, egy olyan kuratóriumi ülés, ahol az alapítók is igyekeznek részt venni, ahol a rendszeres visszatérő támogatóink igyekeznek megjelenni, kivéve a motorosokat, mert hát, hogy Zalaegerszegtől Nyíregyházáig mindenhonnan jönnek, és akkor együtt beszélgessünk, ismerjük már jobban egymást, ha már ők eddig bíztak bennem, én meg várom, mi meg várjuk az egész kuratórium, meg gyermekosztály és újszülött részleg azt, hogy ja Istenem, most mit valósíthatunk meg az ő adományukból, akkor ünnepeljünk együtt. Hát én nagyon jó ünneplést kívánok önnek, és hát azért beszéljünk egy-két mondatot arról is, hogy hány millió forint gyűlt össze, hiszen itt említette a motorosokat, nekik köszönhetően azért igen jelentős műszerparkkal is gazdagodott az önök osztálya, de hát a kis apró adományokról is szóljunk, akik segítettek az ön kollégáit, tehát aki belép a gyerekosztályra, újszülött része látja, hogy egy picit otthonosabbá tették, rajzok vannak a falakon, tehát azt hiszem, hogy ezek azok a dolgok, amit forintban nem is lehet nevesíteni. Így van. A motorosok egyszeri adományán és az adózók 1%-ának adományán kívül hát való pénzadományt nem túl sokat kapunk. Volt átmenetileg olyan rendszeres adományozónk, aki havonta 20 000 forintot küldött, és az volt a feltétele, hogy mindig csak a gyerekekre költsük, és mindig kellett is küldeni a számlákat, beszámolni. Volt olyan bácsi, aki 1200 forintot küldött minden évben, és ez nagyon megható, de rengetegen itt a kórházból, de a városból is rengeteg vállalkozó segít, effektíve a munkájával, az idejével, ami szintén valóban nem mérhető pénzben. A gyermekosztály újszülött részleg dolgozói szinte mind, de az ügyesebb kezűek meg állandóan leterhelten dolgoznak, és az évszakokhoz, meg az év ünnepeihez, jeles évköri ünnepekhez, hát
Alkalmazkodva, igen, mindig változtatják a dekorációt, és valóban ugye a gyermekosztály, a 9. emeleten az újszülött részleg, a gyermekkardiológiai szakrendelés, a gyermekszakrendelés, úgyhogy ez mind az oltalmunk alatt áll, és rengeteg műszert vettünk már, legalább 5 pulzoximétert, nagyon sok élesztő ballont, újraélesztő ballont, ABPM monitort, tehát vagyis 24 órás vérnyomásméréshez szükséges monitort. Most már az újszülött részleget fejlesztjük olyanokkal, hogy ez a baba tolókocsi, tologatókocsi, vagy hát az a kis helyes, amivel az anyuka is betologathatja meg maga mellett, tudja, igen. Bár a roomingint már 2004-ben megalapítottuk a megyében elsőként, de ugye az fix ágyakon történt. Szóval az az igazság, hogy most már az életmentő eszközökön, hál' Istennek, majdnem túl vagyunk, már csak a karbantartás, utánpótlás szükséges, de ó, hát hány kilométer anyagot vettünk meg babapólyákra, terítőkre, függönyökre, kis pizsamákra, a kórház varodája megvarja, a rendészek állandóan segítenek minden rendezvényünknél biztosítani a rendet, és a előadóinkat behozzák tehát összefogunk, és azt hiszem, hogy ez az egésznek az értelme, és ezzel azt hiszem, úgy példát is mutatunk, hogy az együtt végzett munka öröme, az nagyon jó érzés, és megborzsóztatja az ember hátán a bőrt. Szóval látja az eredményét, látja a csillogó gyermekarcokat. Szóval, és azt is lehet mondani, hogy azért hatunk a felnőttekre is, mert ha a gyermeknek mi megadjuk a tanácsot, vagy a gyermek érdekében a felnőttnek a tanácsot, akkor azért csak elhelyezzük legalább a bogarat a fülükben. De éppen ma is találkoztam egy hát túlsúlyos kisfiúval, aki teljesen más miatt jött hozzám rendelésre még hónapokkal ezelőtt, és kiderült, hogy hát azért van probléma vele, mert hát ő úgy utál fogyókúrázni, és ettől el van keseredve. És aztán mondtam neki, nagyon rendes, helyes anyukája volt, mondtam neki, figyelj csak, mindent tehetsz, csak mértékkel, és tudod, még kólát is ihatsz. Annyit, ahányszor anyuka pálinkát iszik. És visszajön, hogy egy nagy baj van, anyuka sose iszik pálinkát. Szóval, és fogyott egy kilót, 40 dekát egy hónap alatt. Úgyhogy, tehát vannak ilyen eredmények, és kell időt szánni a betegre, és hogyha jobban feloldódik a beteg gyermek, de az anyukája is, hogyha körülnéz, és azt érzi, hogy na hát jó helyen van, meg itt olyan emberek között van, és nagyon gyakran óvó néni, így szólnak a nővérke néninek. Azt hiszem, hogy az elmondottakból is kiderül, hogy nagyon jó ötlet volt ez az alapítvány. Ön nagyon lelkes és tényleg kitartásáról nagyon híres, és nagyon jól tudjuk, hogy mindent kijár az osztálynak. Én azt kívánom, hogy a következő 15 év is ugyanilyen eredményes legyen. Nagyon szépen köszönöm, bár menet közben bizonyára át fogom adni majd a stafétát arra érdemesült és ugyanúgy továbbvivő utódaimnak, de nagyon köszönöm, hogy megjelentek, és köszönöm minden kedves nézőnknek is, és támogatóinknak ezúton is. És kérem, hogyha az 1%-ukkal nem tudnak mit kezdeni, akkor gondoljanak ránk. Lovász Károly a meglepetés vendég, Szegedről, itt hallottuk az előfőorvosnőtől. Honnan az önök ismerettsége? Egy különleges találkozás ez, hát ritkán fordul elő ilyesmi. Talán két alapítvány ritka találkozása, de két ember ritka találkozása ez. Most előbb elmondom a két alapítvány találkozását. Az úgy szól, hogy én a pedagógus kollégáimmal a Szegedi Egyetemen létrehoztuk a teljesebb életre nevelés alapítványt. A doktornővel pedig, ha így mondhatom, ő a teljesebb életre gyógyítás alapítványához, de rendkívül összeillő alapgondolataink vannak, és ez pedig a gyermek személyisége, innen a találkozásunk.
És gondolom, hogy akkor nem először jár már Karcagon. Volt esetleg most ideje megnézni az osztályt? Még nem jártam a kórházban, mert Szegedről érkeztem reggel, és csak még a szálláshelyen lepakoltam, jegyzeteket előkészítettem, és ahogy doktornő említette, egy kis meglepetéssel készülök, ami itt most elmondhatom, mert itt elmondhatom, hogy a 30 éves pedagógusi pályámon én nem mint hivatalnok, mint egy intézmény tagja figyeltem a gyerekeket, hanem mint egy édesapa. És olyan dolgokat vettem észre, amelyek mellett mások a hivatalos tendőik mellett elszaladnak, és én észrevettem, hogy a gyerekekben szinte kortól, nemtől függetlenül már az általános iskolában megjelennek a későbbi betegségeknek az alaptünetei. Aztán, mivel minden korosztályt taníthattam, még a felnőtt oktatásban is részt vettem, hiszen doktornő tanítványom a természetgyógyász egyetemen, hiszen afelé megy a gyógyászat, hogy minden, ami valaha gyógyított, azt most már össze kell szednünk, mert nagyon nagy a baj. És a meglepetés az, hogy én amikor a középiskolában tanítok, akkor is észreveszem, melyek azok a jelzések, amelyek majd egy későbbi szomatikus tünetnek a jelzései, és ha most sikerülne a gyógyításnak, a pedagógiának és a szülőknek egy olyan összefogást megvalósítani, amit a doktorni az alapítványban célkitűzésként megfogalmazott, akkor biztos, hogy hatékonyabban tudnánk megelőzni a betegségeket. Én akkor azt kívánom, hogy legyen hosszú távú ez a két alapítvány együttműködése, és minél több alkalommal látogasson el ide, és adja át tapasztalatait. Biztos vagyok benne, hogy akik ma jelen vannak, fogják kérni a repetát, az ismétlését, hogy elmélyültemben, sokkal sok rétűbben, mélyebben érintkezhessünk egymással a fő cél érdekében, hogy nem Magyarország legyen Európa legbetegebb nemzete. Akkor jó munkát kívánok Önnek! Köszönöm a meghívást és a interjút! Dr. Nagy Mihály főigazgató is megtisztelt jelenlétével ezt az ünnepséget. Azt hiszem, hogy a Kártai Alapítvány mellett a Gyermeképség Alapítvány az, amely a legjobban működik az intézményben. Jól látom? Igen, abszolút így van. Gyakorlatilag ugye most 15 éve működik ez az alapítvány. Egyetemen Aradi Erzsébet főorvosasszony nevéhez fűződik ez az egész kezdeményezés, és ez az a szépen prosperáló alapítvány. De én úgy gondolom, hogy ez alatt a másfél évtized alatt nagyon sokat köszönhet a gyerekosztály, a gyerekellátás, mert nem csak az osztály, az ambulancia, tehát más területek is. A gyerekellátás itt Karcagon és a környékben is ennek az alapítványnak. És hát azt hiszem, hogy a gyerekek is örülhetnek annak, hogy sokkal emberibb környezetben lehetnek, hiszen azért nem egy kórházi körülmény közé mennek be. Hát ez is mind hozzájárult, és hát az a sok műszer, amire itt előbb elmondta, fölvasni, hogy mi mindent kaptak. Azt hiszem, hogy másképp a kórház nem tudta volna ezeket biztosítani számukra. Egyrészt nyilvánvalóan a műszerek, amik mint plusz a betegellátásban nagyon lényeges eszközök. Nyilván a kórháznak ez egy nehezebb helyzet lett volna megvenni, vagy beszerezni ezeket a berendezéseket. Egyrészt ez egy nagy könnyebbség mindenképpen, és hát ezúton is köszönjük azoknak, akik támogatták ezt az alapítványt, mert jó helyre került a pénzük. Másrészt pedig nagyon lényeges az, hogy valóban a gyerek lelkéhez illő ellátó helyek alakuljanak ki, tehát nem a rideg, csempézett falak, a króm, az acél és a injekciós tűk halmaza, hanem tényleg olyan gyerekbarát ellátótér, ahol a gyerek hamar feloldódik, és nem traumaként éli meg, hogy be kellett kerülnie a kórházba vagy a szakrendelésbe. De a kórházon belül milyen alapítványok vannak még, anélkül, hogy most így megemlítenénk a nevüket, de osztályokon belül azért tudnak-e még segíteni alapítványokkal? Van még néhány alapítvány, amely működik a házban, de mi elsősorban a Kártai Gábor Alapítványt és a Gyermekképség Alapítványt pártoljuk.
Nem azért, mert hogy a többi nem tartjuk kellően ügyesnek vagy megalapozottnak, hanem ez a két alapítvány az, ami szélesebb körű felhasználhatóságot biztosít. Így van, a többi az nagyon szűkre, vagy egy kis munkaközösségre, egy osztályra a mért feladatról szól. Nyilván ennek megfelelően kisebb pénzügyi lehetőségekkel is. Ez a két nagy alapítvány, ami a kórházat fémjelzi, a Kátai Alapítvány, illetve a Gyermeképség Alapítvány, ez szélesebb körül, tehát járó, fekvő betegellátást, oktatást, gyerekellátást, felnőttellátást, az ahhoz kapcsolódó egyéb jellegű dolgokat, tehát nem csak orvosi eszközt, hanem, mint ahogy látjuk, bútorzatot, ápolási kiegészítő eszközöket, stb. Tehát sokkal szélesebb körül a felhasználhatósága is. Ebből adódóan talán a nyitottság, vagy az érdeklődés, vagy az információs erről a kettőről nagyobb, és hát itt azért nagyobb pénzösszegek tudnak mozogni, ami már azért nyilván egyszerű logikával is jobban felhasználható, és rendesebb, vagy fontosabb. Ez nagyobb léptékű dolgokat lehet belőle vásárolni, így van. Én akkor azt kívánom, hogy megint legyenek nagyon hasznosak ezek az 1%-os felajánlások, és reméljük minél többen támogatják a kórház alapítványait. Nagyon reméljük, hogy nem feledkeznek meg a karcagiak és a karca környékiek az alapítványunkról, alapítványainkról, és az 1%-ukat, ami ugye május 22-e táján kell róla nyilatkozni. Nagyon reméljük, hogy nem felejtenek el bennünket és a gyerekek, illetve hát a felnőttek a szülők érdekében ránk gondolva ide utalják majd ezt az 1%-ot. Reméljük, hogy így lesz. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen!